Műsorunk fő támogatója a KZ Invest Kft. Köszöntjük nézőinket! Önök az Autósport és Formula magazin októberi adásának rally híradóját látják. Műsorunkban a sportág legfrissebb hazai hírein és a nemzetközi beszámolókon kívül több színes érdekességet és egy stúdió beszélgetést is kínálunk önöknek. Tartsanak velünk! Mai műsorunkból kiderül, hogyan pótolja az elmaradt Budapest rallit a szakág, majd stúdió vendégünk Olá Gyárfás, MNAS elnök arról nyilatkozik, miként értékeli a szezon eddigi történéseit, és milyen kihívások várnak még a szövetségre 2017-ben. Beszámolunk a szerencsétlen balesettel végződő Jukó Bányai Marb futamról, majd bemutatjuk a rally egy egészen különleges, borokhoz köthető változatát. Elemezzük a magyar résztvevőkkel tűzelt ERC legutóbbi olaszországi fordulóját, végül a legutóbbi futam alapján betekintést nyújtunk a historik bajnokság idei történéseibe, és a várható esélyeket is igyekszünk megtippelni. Örömteli bejelentésre került sor szeptember közepén az Egri Városházán. Egy sajtótájékoztató keretei között arról informálták a média képviselőit, hogy az elmaradt Budapest rally pótlására a Hevesi megyeszékhely aszfaltos útjain rendezik a Magyar Bajnokság utolsó idei versenyét. Miután 10 sikeres évet követően 2017-ben nem szerepelt az eredeti versenynaptárban Eger, a versenyzők és a nézők is csalódottak voltak, ám a mostani beugrással mégsem maradnak élmények nélkül a motorsportok rajongói. November első péntekén tehát a hazai rallisport legjobbjai ismét összegyűlnek a legendás dobótéri rajt ceremóniára, hogy eldöntsék, ki a leggyorsabb közülük, és az is előfordulhat, hogy itt derül ki, melyik párosé lesz a magyar bajnoki cím. Szövetség elnöke keresett meg minket, hogy egy olyan helyzet adódott, hogy a szezon záró futamának adhatna otthon Eger és térsége. Mi rövid egyeztetés után igent mondtunk erre. Bízunk abban, hogy minthogy a bajnokság állása is indokolja, hogy az érdeklődés töretlen lesz. Hirtelen ötlet volt, mert ugye Budapestet végül sehol se lehetett összehozni. Meg lesz az oka, hogy miért, és ez majd ugye ki is derül, hogy pontosan mi volt az oka. Egerrel folyamatosan kapcsolatban voltunk, mert semmiféleképpen nem szerettük volna elveszteni a várost, mint rallit. Ezért a polgármester úrral szinte egész évben telefonon kontaktban voltunk, hogy a 18-as évben hogyan és miként legyen. És adódott az alkalom, hogy kénytelenek voltunk felhívni, hogy viszont egy zárófutamot is szeretnénk az elmaradt verseny pótlására, amire ő azt mondta, hogy természetesen ő abszolút mellett áll, a polgármester azt mondja, hogy is abszolút mellé áll és támogatják. Mi adtunk egy dátumot, azt mondták tökéletes, szinte ilyen gyorsan zajlott az egész, és itt vagyunk, és itt vagyunk a sajtótájékoztatón, és úgy néz ki, hogy rendben is lesz a verseny. Én az elmaradt Budapestről után rögtön az volt az első feladatunk, hogy pótoljuk ezt a elmaradt futamot egy szezonzáró futammal. Több verzió volt a fejünkben, mivel hogy elég sok megkeresés érkezik, ami tudom, hogy hihetetlen így az elmaradt Budapest rally távlatából, de valósan több önkormányzat szeretné, hogyha belevonnánk őket a rally vérkeringésébe, és ORB futamot rendezhetne az adott régió, de azt gondolom, hogy Eger prioritást élvez, tehát ő volt az első, akit így megkerestünk, és mivel nyitott kapukra találtunk, ezért nem is igen mentünk tovább, úgyhogy ez a története. Igen, Magyarország az a 11 millió futball szakértő hazája, most már 1 millió rally rendező hazája is lett. Én azt gondolom, hogy 10 éve rendezek ORB futamot, biztos el tudom dönteni valamiről, hogy időben elkészül-e vagy sem. Nem véletlen vártunk az utolsó hét hétfőig a Budapest rally lemondásával kapcsolatban. Ilyen jellegű probléma sokszor adódik. Most megpróbáltuk a versenyt egy olyan
pályaösszeállításban megvalósítani, ami még véletlen sem, amiben még véletlen sem található nemzeti park által óvott védett terület, úgyhogy szimplán közúton megyünk, és ezáltal is az engedélyeztetési folyamat lerövidül. A rovat támogatója Magyarország Autósport szaklapja, az Autósport és Formula magazin. Kedves nézőink, az Autósport és Formula magazin vendége itt a stúdióban, Oláh Árfás, a Magyar Nemzeti Autósport Szövetség elnöke. Köszöntöm a stúdióban. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Visszatérve még egy picit itt az elmaradt Budapest rallira, elsősorban milyen tanulságokat vonna le ebből a történésben? Köszönöm szépen is a meghívást. Elsősorban azt gondolom, hogy a rendező és a szövetség is levonta a szükséges tanulságokat, de az álmunkat és azt, hogy a magyar rallisportnak, magyar autósportnak jár egy Budapest rally, azt ettől még azért nem adtuk fel. Ami most a legfontosabb volt, pótolni a Budapest rallit, pótolni a rendezvényt, azért is, hogy meglegyen a 7 magyar bajnoki forduló, és azért is, hogy méltóképp zárjuk a bajnokságot, és ebben egy nagyon-nagyon jó partnerre találtunk, Eger városára, aki tárt karokkal fogadtak minket. Az egész városvezetés nagyon örült a lehetőségnek, hogy 2017-ben nem kell elmaradjon a Eger rallinak, mint ugye az évadnyitó versenyt nem tudtuk ott tartani, és példamutató volt az, ahogy napokon belül gyakorlatilag előkészítése került a teljes útvonal és minden hozzájárulás. Mennyire látnak előre a következő szezon vonatkozásában? Én azt gondolom, hogy az egyik legfőbb feladatunk az, hogy már most szeptemberben és októberben lefektessük az alapokat a jövő évhez. Ugye mindenki előre szeretne tervezni, a versenyzők is, és a szövetség is, és a rendezők is, hogy lássuk azt minél hamarabb, hogy milyen szabályzattal és hol fogunk versenyezni. Az elmúlt évek munkájában azt lehet látni, hogy eléggé az FIA és a nemzetközi szabályrendszer felé tereltük az irányt, ami nagyon fontos volt az élcsapatoknak, azoknak, akiknek R5-ös versenyautóik voltak, hogy változtatás nélkül tudjanak külföldön is versenyezni. Így azt gondolom, hogy nagy változtatásokat a szabályrendszerben nem fognak tapasztalni a versenyzők. Ami biztos, az, hogy már most jelen pillanatban 10 olyan városunk van, illetve egy külföld 11-jel, olyan városunk van, ahol szívesen fogadnak minket, és szeretnék, hogyha a rally ellátogatna országos rally bajnokság keretein belül, úgyhogy gyakorlatilag a tárgyalások folyamatban vannak mindegyik várossal, és próbáljuk a lehető legjobb bajnoki naptárat minél hamarabb összeállítani. Azt megígérem ebben a pillanatban is a versenyzőknek, hogy a díjkiosztóra, a 2017. évi díjkiosztóra egy végleges versenynaptár és egy végleges szabályrendszerrel fogunk tudni elmenni, és utána már csak az ünnepekre kell koncentráljunk. Meglehetősen széles a spektrum a rally versenyző, a magyar rally versenyzőket tekintve, tehát nyilván meglehetősen összetett feladat az ő kívánalmaiknak, követelményeiknek, reményeiknek megfelelni. Ez mennyire sikerül, mit gondol? Természetes, hogy nem tudunk, és talán lehet, hogy azt kell mondanom, hogy nem is akarunk minden egyes versenyzőnek, minden egyes csapatnak az igényeinek megfelelni. A legfontosabb cél az, hogy szabályosság legyen, és egyenlő feltételekkel tudjanak versenyezni. A szabályok tekintetében természetesen vannak különböző technikai eszközök és különböző versenyzők, hát ilyen az autósport. Fontos az, hogy a versenyzőknek meghalljuk a kérését, meghalljuk a tanácsait, hát egy demokratikusan működő szervezet vagyunk, minket a versenyzők, a csapatok, a tagjaink választanak, tehát fontos az összhang ebben a szempontból velük, úgyhogy ennek megpróbálunk minden esetben eleget tenni, mint ahogy most is, hetekkel ezelőtt felkértük a versenyzőket, a csapatokat, hogy október 20-áig tegyék meg írásban a javaslataikat, hogy ők mit látnak és mit tartanának fontosnak változtatni a jövő évi szabályrendszerben, ami mindannyiunk előnyére szolgálna. Beszéljünk arról azt gondolom sportdiplomáciai, vagy autósportdiplomáciai sikerről, amely a közelmúlt történése, hiszen 13 ország közel 30 delegátját látták vendégül itt Budapesten, nevezetesen a közép-európai zóna idei második ülését tartották. Ennek mi a jelentősége, és milyen döntések történtek ezen az ülésen?
nagyon nagy jelentősége van több szempontból is. Egyrészt egy változás van folyamatban a Közép-Európa zóna országok bajnokságában és a ennek a mondjuk úgy bizottságnak a vezetésében, és ez összhangban van az FIA-ban lévő változásokban és a Nemzetközi Autósport Szövetségnél. Ugye idén évvégén közgyűlés lesz az FIA-nál, ahol jelen pillanatban tudomásunk szerint csak Jean Todt az egyedüli jelölt az elnökségre, aki vállalná és fel is kért minket, hogy támogassuk őt ebben. De azon belül, és ő alatta nagyon sok szakmai és sok szerv dolgozik, többek közt a világtanács, ahova érkezett felkérés a személyemre is, és ugyanakkor érkezett személyemre felkérés a zóna országok vezetésébe is. Azt kell látni, hogy az elmúlt években nagyon sok munka volt és sok fejlődés volt a CESZ bajnokságban is. 20 év után a főtitkár átadta a pozícióját, és itt az ülésen, itt Magyarországon megválasztottuk az új főtitkárunkat, aki cseh származású, nagyon jó a kapcsolat vele, és a csehekkel is. Nagyon örülök neki, hogy a cseh választott nyerte meg ezt a pozíciót, én személy szerint is rászavaztam, és a következő választás pedig az FIA közgyűlését követő egy héttel később lesz, ahol a CESZ elnökét, alelnökét fogják megválasztani, és ha a jelen állapot szerint továbbiakban is támogatnak sokan, akkor valószínűleg ezért a pozícióra is indulok. A magyar ralli nemzetközi pozíciói mennyire erősíthetőek? Tehát én úgy gondolom, hogy a 20 fő fölötti R5-ös autó létszáma a magyar rally bajnokságban, és ez nem csak az első futamban, hanem most látható, hogy a véghajrában is megjelenik, ez mind meghatározó, és megmutatja, hogy Közép-Európa, Közép-Kelet-Európa egyik legjobb nemzeti bajnoksága vagyunk. Meg kéne próbálnunk egy kicsit összhangba lenni, jobban összhangba lenni a környező országok versenyeivel, és ami nem könnyű, mert nagyon sok verseny van, és nehéz olyan időpontokat választani, figyelembe véve egyéb más szériákat is, hogy többen tudjanak ellátogatni, és a végső cél, amiben nagyon jó úton haladunk, az az, hogy egy FIA RC futamot rendezhessünk itt Magyarországon, amivel előre adott tárgyalásaink vannak, de egyelőre még nem mondanék mást. Hát izgalommal várjuk és szurkolunk. Elnök úr, nagyon szépen köszönjük, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen, hogy hívtatok. A hazai rallybajnokság top kategóriáiban hirtelen támadt kora őszi szünetben a szokásosnál több figyelem jutott a kisebb versenyeknek, így a 93 nevezővel elrajtoló Jukóbánya, Parasztnya erőpróbának is. A magyar amatőr rallybajnokság keretein belül nevező párosok között olyan nevek is feltűntek, mint Kazár Miklós és Balog János, ám a figyelem végül mégsem rájuk, hanem a győztes Bukuja Istvánra és az igen nehéz időjárási körülményekre, illetve egy szerencsétlen balesetre irányult. Az éven elég keveset mentem sajnos, ez volt idén a második versenyem, de sikerült visszarázódni úgy gondolom a harmadik, negyedik futamra. Ugye szakadó esőbe már az intermédia gumi nem nyújt elég tapadást, de már egy vizes gumit kellett volna feltenni, de ezt annyira ritkán használjuk, hogy szinte senkinek sem volt a mezőnyben. Ezért a nagy átfolyásokon és a tócsákon felúszott az autó eleje, hátulja, mikor, hogy... Rádiózunk kell, hogy mi történik a pályán, minden rendben van, a nézők nincsenek-e a pályán. Eddig még hál' Istennek nem volt semmi, nem kellett használni, ne is kelljen. Párom ül mellettem, ő navigál nekem, nagyon ügyes, nagyon jól csinálja, úgyhogy igazából ő is ment régebben is, mint súlyban, mint mindenhogy, tehát megfelelő. Nagyon jó partner tényleg.
verseny egy elég népes nevezési létszámot hozott. Amit mi kezelünk, tehát ezen nincsen gond, ilyen szempontból mindegy, hogy 50 autó van, vagy 110, nem ez, ami meghatározza ilyen szempontból a rendezvényt. Maga az, hogy esett az eső, ez nem igazából nekem, mint rendezőnek adott feladatot, hanem azoknak, akik elindultak ezen a versenyen. Lényegében ez egy versenybaleset volt, ami már elmondtam ugye más sajtóorgánomnak is, ami benne van. Ez egy autósport, ez egy technikai sport. Aki beül ebbe az autóba és csinálja ezeket, tudja, hogy ez benne van. Akármikor, akármilyen ilyen szituációba kerülhet. Ez is egy aránylag könnyű szituációnak indult. Voltak bizonyos részletei ennek a balesetnek, ami azt gondolom, hogy 1 millióból egyszer történik meg, és erről nem tehetett se a versenyző, se a rendező, ez sajnos így alakult. Hál' Istennek jól vannak, és ez a lényeg. Téved, aki azt állítja, hogy nem lehet összeegyeztetni a rali versenyeket a borozással, az ország legszebb és legjobb pincészeteinek a meglátogatásával. Ha tartjuk magunkat a szabályokhoz, csak jól sülhet el a dolog, mint ahogyan a Magyar Borok Útja rali szervezői immáron 22. alkalommal is bizonyították. A kétnapos kihívás alatt nem csak a meghatározott itiner szerint kellett pontosan autózni, hanem ügyességi és elméleti feladatokból is megfelelően illett teljesíteni annak, aki pályázott a végső dobogós helyezések egyikére. A 43 járműből álló mezőny sofőreinek, köztük szerkesztőségünk tagjainak alkohol szintjét a szervezők folyamatosan ellenőrizték. Nekik be kellett érniük a helybéli gasztronómiai finomságokkal, ők csak a versenynapok végén kóstolhattak bele az ajándékba kapott palackokba, míg az utasok valamennyi megállónál kipróbálhatták a házigazdák legjobb ajánlatait. A rali célja a magyar borok borászatok népszerűsítése, és hát a földművelésnek a egyik égköve a borászat, a szőlészet. Én örülök annak, hogy ebben az évben az egyeki, a Pannonhalmi és a Soproni borvidék a célpont, sőt határon túlra is kalandoznak majd a részvevők a Fertővidékre. Mindegyik nagyon értékes történelmi kultúrtája Magyarországnak. A régi rendszerben ezek a pincék nagyon el voltak hanyagolva, mert a magánszemélyeknek hivatalosan nem lehetett bort értékesíteni, úgyhogy ezek nekik nagyok voltak, különböző szövetkezeteknek pici, úgyhogy ezek ilyen garázsok voltak, szövetkezetek foglalkozunk. Ilyen 10 000 palackot készítünk, ebből 5 000 palack pezsgő, meg 5 000 palack bor. Ilyen 4-5 éves eljárás, élelési eljárással. Öntően felúti, fehérjét, rozsiborokat készítünk, de vannak ilyen kirándulásaink körösbor irányában is, és fahordos fehérborok felé is kacsingatunk. Tehát a borvidékre jellemzőbb, nagyobb, testesebb, izgalmasabb fehérborokat is szeretnénk előállítani. Jó élmény volt, jók voltak a feladatok, ügyesek voltunk, úgyhogy minden szépen. Nagyon tetszettek a feladatok is, voltak ügyességi feladatok is, voltak olyanok is, ami picit tudást igényelt. Gyönyörű tájakon jártunk, nagyon finom borokat kóstoltunk, nagyon vicces és érdekes feladatokat kellett megoldani a versenyzőknek, és azt kell, hogy mondjam, hogy örökös bajnokunk is lett ezen az éven, hiszen a Nébiknek a csapata harmadik alkalommal zsinórban egymás után nyerte el az első helyezést a Vándorserleget, úgyhogy ők ebből a szempontból már örökös bajnoknak számítanak. Hatalmas küzdelmet hozott a Rally Európa bajnokság római futama, ahol gyönyörű környezetben és nagyon nehéz pályákon mérték össze tudásukat a versenyzők. Az orosz Alekszej Lukjanuk hozta a szokásos formáját, és bár óriási tempót diktált, a 6. gyorsaságén összetörte a Ford Fiestát, így kiszállt a futamgyőzelemre esélyes pilóták közül. Az összetett pontversenyt vezető Kajetán Kajetanovics és a francia Brian Boffier azonban az utolsó méterekig elképesztő csatát vívott egymással, és bár a zárószakasz előtt még fél másodperccel Kajetanovics vezetett, Boffier végül 0,3-tizeddel megelőzte, így ő ünnepelhetett győzelmet. Ez a 0,3-tized egyébként az Európa-bajnokság történetének legszorosabb sikerét jelentette.
A címvédő Kajetanovics azonban így sem lehet elégedetlen, hiszen bár a győzelme elúszott, a pontversenyben így is tovább növelte előnyét az ezúttal harmadikként beérő Bruno Magalasszal szemben. Az RC2-es kategóriában felemás érzésekkel zárta a futamot ifjú Érdi Tibor, aki ugyan győzelmével életben tartotta Európa bajnoki reményeit, de fő riválisa, Zelendó Meligári édesapja elhunyt a verseny közben, így az olasz versenyző szombaton már nem is állt rajthoz. A mezőny októberben a Liepaja rallival zárja le a szezont, ahol még 39 pont szerezhető abszolútban, Kajetanovics pedig 24 pontos előnyben van Magalasszal szemben. Tehát a lengyel nagyon közel áll az újabb EB címhez. Érdiéknek is minden esélyük megvan arra, hogy megnyerjék a kategóriájukat, hiszen jelenleg csupán 4 pont a lemaradásuk. Úgy érkezett meg a historik országos bajnokság mezőnye a Baranya kupára, hogy teljesen nyílt volt a küzdelem Wirtmann Ferenc és Balogh Sándor között az abszolút első helyért, miután előbbi műszaki hiba miatt kiesett a Székesfehérvár rallin. A szerencse azonban megfordult, ezúttal Baloghék adták fel a futamot, Wirtmannék pedig ellentmondást nem tűrően közel 2 perces előnnyel arattak győzelmet, ezzel komoly előnyre tettek szert a pontversenyben, és az újabb abszolút bajnoki címkapujába kerültek. Hát nagyon jó kezdődött, mert 2 dupla szoros versenyünk volt, azzal kezdtünk Miskolcon, Ózdon, Salgótarjánban, azt mindegyiket meg tudtuk nyerni, de a 5. versenyen sajnos a motoriba miatt ki kellett állnom. Ez a verseny, a Baranya, ez hát nekem a kedvencem, ide mindig örömmel jövök. Ezt most sikerült abszolválni, megnyertük az abszolútat historikba, úgyhogy egyenlően vezetjük a bajnokságot. De nagyon sok fiatal van, nagyon jól mennek. Wirtmannék ezzel természetesen a 3. csoportban is növelték előnyüket, a rendkívül népes 4. csoportban pedig ugyanezt Spindler Tiborék mondhatják el magukról, annak ellenére, hogy a Baranya kupán egy ellenfelük, Varga Péter bizonyult a leggyorsabbnak. Spindler az ezüstéremmel is karnyújtásnyira áll a kategória évvégi elsőségétől. Igazából mindegyik versenyt végigcsináltuk, szerencsékre mindegyiken célba is voltunk. Szerencsére jó eredménnyel is, ehhez kellettek az ellenfelek technikai problémái is, nekünk hál' Istennek nem volt. Úgyhogy most úgy néz ki, hogy a korcsoportot azt vezetjük elég jelentős pontmennyiséggel, úgyhogy remélem ezt úgy meg is tudjuk tartani nagyjából az év végéig. Nem terveztük, hogy megyünk minden versenyen, de ha már így alakult, akkor szeretnénk végigcsinálni az egész szezont. Összességében a hétvége nekünk számunkra nagyon jól sikerült, megnyertük a kategóriánkat, és megszereztük az összetett 2. helyezést is. Talán az évvégi eredmény az már az első versenyen elúszott, mivel a Miskolc rallin mi kiestünk, és itt ott akkora hátrányba kerültünk, amit már nem tudunk ledolgozni. De igyekszünk el minél közelebb kerülni az elejéhez, hogy legalább az évvégén is a dobogóra felérhessünk. Igazából meg tudom mondani, hogy ez az egész historik mezőny, ez egy nagyon nagy család és egy nagyon nagy összetartás van ebben a mezőnyben, úgyhogy ennek nagyon-nagyon örülünk, hogy mindenki segít a másiknak. Ez nem egy autó, ez egy személyiség, ez tulajdonképpen ezt szeretni kell, ezzel törődni kell, olyan, mint egy kisgyerek szó szerint. A hobbikár kategóriában ezúttal is csak 2 páros ért célba. Tornai Tiborék idei első győzelmükkel megléptek a tabellán Szetei Norberték elől, akik hiába nyertek már 3 futamot is, ez a kiesés könnyen a bajnoki címükbe kerülhet. Dolgoztunk az utolsó másodpercig, úgyhogy megkönnyörbülés, jó, jó, hogy itt vagyunk. Hát ez most egy abszolút első helyet hozott, úgyhogy végre sikerült ezt is elérni. És rengeteg sok pontot a bajnokságba, úgyhogy amiért jöttünk ebbe a nagy melegbe, azt végrehajtottuk. A historik mezőnye hamarosan visszatér a Pécs környéki pályákra, hiszen a Meccsek Rally lesz a következő állomása a versenyzők számára.
Magazinunk végén játékra hívjuk Önöket, amennyiben október 30-áig megírják a formula@formula.hu e-mail címre, hogy melyik városban rendezik a Rally OB idei zárófutamát, fél éves autósport és formula magazin előfizetést nyerhetnek. Velünk legközelebb egy hónap múlva találkozhatnak. Köszönjük figyelmüket, a viszontlátásra! Támogatóink és partnereink: Intercars, Hauser Magyarország Kft., North Racing Team, Mester Építő Kft., Targó Trans Kft., Clean Guard, Global Energy, Kartoma. Intercars. Alkatrészek személy- és teherautókhoz, Közép- és Kelet-Európa legnagyobb disztribútorától, Miskolcon, Debrecenben és Nyíregyházán. Keressen bennünket bizalommal. Intercars. Hogy félrehúz a kormány. Carrera Boskár Service Érden az M7-es autópálya lehajtójánál. 0623 520 160 vagy www.car-era.hu. Megbízhatóság, pontosság, precizitás a szállítmányozásban és a logisztikában. KZ Invest Kft.